Ciao emberek, Dorin vagyok. Gyorsan még annyit el szeretnék mondani a következő Third Mapon, hogy ja meg itt van velem Laci, csak ő most sztrájkolt. Annyit akarok mondani, hogy megkaptam a DLC-ket is, és a DLC-s mappokat is beleveszem a Third Mapba, nem a sima mappokat. És el is indítjuk lehetőleg a faszom mappot már. Köszönöm. Kezdjünk is neki! Kikapcsolom a tévét. Minek? Hát ne legyen bekapcsolva. Jó. Így né, ki is van kapcsolva. Látod rendesen a tévét? Látom. Oké. Most én vagyok a piros, de még mindig én vagyok felül. Így né. 2, 1. Kezdjünk is neki. Ezt már 5-ször mondtam el, tök jó. Slag. Basszus kulcs! Na. Bocs, hogy ennyire kus van, csak sztrájkolok. Laci sztrájkolt. Ő most nem kapott elég bért, és most ugye tudjátok, hát meg internetadó tudjátok, hát most sztrájkol. Válság van. Igen, válság. Köszönjük neked Orbán Viktor és Rogán Antal. Titeket szeretünk a legjobban. Ezért ti nem vettek részt a videóban. Oh, lol. Tök menően jött felém a rakéta. Laci, killed jó? Ja. Ja. Akkor nem, jó? Nem. Not yet. Ó, de Ahhoz még egy kicsit gyakorolni kell. ehhez? Nem, a stuckhoz. Ja, Nem már, hallod, nem érdekli őket a ripipipi. hol vagy ripipi? Megvan! Ó, de... Jajjá, szar. Az jó meg az mondtad. Jajjá, szart. Én vagyok a Bráner, aki a hasára ráverja, én vagyok a rapper gyerek, aki teljesen zsugázik veled. Ez kb. Olyan, mint a Sama. Pont azt beszéltük, hogy ugye Elmegyek gyorsan, hama, hogy van in a heart's beat down. van Calvin Harrisnek az új slágere, azt hiszem. Ne, ezt is reklámozott basszám. és ugye, ahogy így mondja pont a szám címét, There we go. olyan, mint egy közben szarni, hogy Sama. Te komolyan? Elmegyek szarni, hama. Az. Szasz Rogán Antal. Csap is Már van. nem mondok ilyet. Nem, hát ne szidd le Orbán. Orbán kormány. Amúgy tudjátok, hogy mikor lesz Orbán kolbász? Amikor meghal a disznó. Adom. Nem ám, csak hülyéskedek, ez nem igazi, ez nem valós. Kormány Attila... Kormány Attila. Igen, Kormány Attila, hogyha miniszterelnök lenne, tudod mi lenne az izéje? Kormány. Aha. Addig neki ajándékba. Az lenne az szünnep ajándéka, meg a, hogy hívják ezt, karácsony ajándéka, és adott neki egy Mitsubishi kormány. Az menőnek hívni, szóval. There we go! Nem, de... Jó, én vagyok a Stace égő. Én vagyok az, aki megnyerő. Sztrájkba vonultam. Csak ének leggyorsan. Látod, Darin? Ez a rím, és ez ilyen, ez olyan rím, hogy ilyen fejemből pattanok. És Laci, bazd meg, ezt kérdezem, hogy ez érdekli őket, persze a te éneked. Aha. Ez kurvára érdekli őket. Figyelj, írjátok meg kommentbe, hogy érdekel-e Laci kommentje. Nem így kell kommentet szerezni. A retkes pofádat? Jó. Jó. Megint szájkolsz? Befogom. Te mondtad, hogy fogjam be.
Persze azért még beszélni lehet, Laci. Hol vagy? Otthon. Hát majdnem. Nem kell ez. Ó, volt, hogy megmaradt még a csinátom. Az dobáld a retkes gránátodat, te. Te! Sama! What this sound? It's the baby. Hol vagy? Laba. Azt figyeljétek már! Lab. Ja. Laci! Laci, nézd mit találtam! Jó van. Itt a mérges. Nagyon jó. Ha megdöntitek, akkor mérges lesz. Ha meglövitek, akkor már nagyon mérges lesz. Akkor már creeper. Akkor már Creeper. Keeper. Gyere, Jóska. De azt sem tudom, hol vagy. Gyere. Hát de... Csak gyere. Jogi van. Ne, ezt kövesd a lézer. Kövesd a lézer. Oké. Hol vagy, Jóska? Ne, savos sav. Gyomorsav. Jinx, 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 jinx. Jinx. Nyertem. Laci. Na, amit elkezdesz lájkolni meg. Skype-olni. Az űrhajósok Skype-ba vonultak. Skype-on. Szarom. Miközben te itt röhögsz, én addig megöllek. Nem tudom én. De Jani vagy. I'm breaking for a dancing. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. I'm breaking for a dancing. Oh yeah, oh yeah. Ne, PLS ne. Ó, de XD. Nem PLS, ez PLS. Ne basz meg, basz. Ne lőjél, ne lőjél. Strike-ba van a lő. Ne, jó. Jó. Amit elvonulsz. Arra gondoltam. Mi van rá? Függetsz? Mit te? Függetsz? Reppelek. Az aztán sztójáték? Mi? Sztójáték. Sztálni. Szó. Ott az Infinity. Mi bajod van? Semmi. Egészséget. Sok egészséget, meg betegséget. Szerintem minket nem néznek miattad. Csak ügyölök. Vagy lehet, hogy pont miattad néznek? Nem tudom. Hát figyelj, én vagyok a sila. Damage vagy Nedler? Hát egyértelmű, hogy Nedler. Frag Grenade a legjobb. Nedler a legjobb. Ott a Guacamole. Hát én bujok. Nem Guacamole. Az egy játék, Guacamole. Guaca? Guaca. Guaca. Vagy a guacamole. Ja, guacamole. A guacamole az a spanyol vagy mexikói szósz Ja. a izékhez. És a guacamole az meg egy játék. Az meg olyan ilyen spanyol vagy mexikói harcosok vannak, a milli az az ütés, ugye, vagy a verekedés. Hova futsz, mi? Ne! Savos damage-es! Savos damage-es! Ennyi volt. Ó, hogy rohantál volna beladba. Belerohantam, csak nem vedd le sokat. Ó, de jó, most már van izém is. Lebőle. Itt vagyok. Gyere, itt vagyok. Hol vagy? Vagy ki tudnak írni? Ja, bocsi. Még így is ki tudnak. Látod, mert slag. De easy slag. Ennyi. Ennyi vagy. Raki vagy. Igen, Igen. Törők, iga. Iga vonó állat. Na gyere. Na gyere gyorsan. Gyere a papihoz, gyere. Fogd már. Menjek strike-ba? Oké. Megöltni Lee. Csend vala. És feleg a kalóz állt fel az éjjeli hol. És mondd, Honfi, mit ér epedőkebben romogol már? Végig korálnia felé visszamenegni, mit ér? Mert tévedővel komolyan besősz de a himuszt azt nem tudtad, persze. Kussolj már be! Nem, hallod, ezt most elmondom a nézőknek. Kus! Nem. Lállítom a felvételt. Te is izé. Kus! Hallod, te is izéted, hogy azért nem voltam, mert rossz jegyet kaptam, nem? Én nem kaptam, mert fájt a pocim. Aha, fájt a pocakodni. Halljátok? Izé, irodalom órán feleltünk volna, és ő inkább mondta, hogy fáj a hasa, és lelépett. Mert komolyan fájt a hasam, te hülye gyerek.
Aha, ne, egyáltalán nem fájt. De egy köcsög vagy te. Mivel kapcsolatban? Köcsög. Mindig. Oké. De ezt tegyük meg minden. Meg is foglak, csak találjalak meg. Most aztán nagyon befostam. Ugye? Fú, de büdös, érzed? Ez élvezik. Ó, öcsém, ma olyat fingon. Hülye vagy. Nem vagyok hülye, tényleg akkor átfingod, mint a rohadás. Biztos rohad bele. Az mit cím? Hát jobb vagyok, mint te tudod. Persze. Nézd, mit Azt találtam. vagy te jobb nálam. Nem voltál, nem is vagy, nem is leszel jobb nálam. Csak hűlek. Voltál, csak voltál. Most én vonalország. Vonuljál, nem érdekel. Sziasztok, nézőink! Kicsit kutyődőni. Nem baj, most sztrájkol, tudjátok, most ilyenkor lehet bármit mondani. Csak nehogy meg is jön itt. Mert ez egy agresszív állat, kérem szépen, nehogy találkozzatok vele élőbe, mert ő Doren 15. Tényleg, Dorin, te potétóval kellene, hogy legyél, nem? Doren 15-tel vagy. Hallasz, sztrájkos buzi? Dorin, sztrájk, jó se fele. Na mindegy. Én azért itt vagyok, mert én nem vagyok a sztrájk. Faszom. Az alét elkezdett követni István. És most már nem sztrájkolsz, mi? Jó, akkor tovább? Jó van, oké. Hát nekem mindegy. Nehogy is nem szivatom ezzel a nézőinket. Hát, jót teszel nekik. Csak hűltem. Nem, ami nem muszáj ezt a videót fölrakni. Nem, Mili! Hol vagy? Hát jó lenne, ha megtalálnánk egymást, meg a enyém van. Meleged? Igen. Hát mert hol vagyok? Amúgy nem. Ezt jól összehoztad? Tehát... Nyugodjatok meg, halad van kapásból kicsak. Most én leszek köcsög. Ne legyél köcsög, hallod? Ne, ennyit kérek, én nem izétem. Én nem személy szerint mondtam senki. Majd én fogok. Jó? Akkor nyomd meg a farkam. Fú, na az nagyon szemét lenne, ha ezt csinálnád, amit most akartál. Megnyomni a farkad? Nem. Ja. Ugye? De azért remélem is, mert aztán rosszabbat fogok álmodni. De most komolyan, hallod? Ez azért nagyon, de azért nagyon szemétség lett volna. Lett volna, de... Lett volna. Mi mondtam? Most mondtam? Jó, nyugi. Mondtam? Most megkérdezem, mondtam? Nem, igen, akkor hát nem tudom. Kussolsz, meg minden izé. Ja, terrorba vagy, ne haragudj. Átvetted a Bercének a szövegét, mi? Bercém átég. Nyisd be a fáb! Csak hűlök. Cryzix vagy milyen neve? Cryzix, alsógatyába. Hát ehhez még több profit kell lenned. Perec. Szerepet. Szerep. Kukuc. Hogy van? Hogy szoktad mondani? Puszjuk. Az. Megengedem. Köszi. De kedves vagy. Mi van, sztrájk után megjavultál vagy mi? Ó, de jó nekem. Omiláder. Ó, de jó nekem. Sav. Medler. Tökölpakka. Ez az! Esik szét a széken. Kérlek, ennyit kérlek, légy színe, énekeljél. Bocs. 5-ször kérjél még bocsánatot. Bocs, és bocs. Megvan. Super Combine! Jó, már abba hagytam, nyugi van. Ja, látom. Nyugi van! Nyugodjál már. Nyugodjál meg, attól melyik nyugszom. Jaj. Lacinak láttad a fényképét izén? Facebookon? Nem. Egy kicsi mellettünk egy selfie. Ja, nem is az öreg nénike, aki ott van Zsolti anya, hogy ilyen 80 éves csajjal szerelmi. Ilyen nerv. Ó, izé Fuero. Akkor Nedlerhez.
is veszem. Vágj Most lőjél azon, jó? azzal lőlek. Kösz. Nem vetted észre? Snack. Ó, a két legjobb dolog. Ugye? Amúgy szerintem. Nem veszel észre. De hogy nem? Olyan lazán, mint egy kulykacomb. Kulykacomb. De ne lőjél, mert visszalövök. Vágod? Vágod csótál? Vágod csótál? Nem, az úgy vagy. Vágod csótál? Ez mod. De most ez komoly. De most ez komoly. Abba hagytam, fölmondtam. Nem kérem a fizetésemet se, csak fölmondtam. Mi a ba? Mi a ba? Mi a ba? Az a ba, hogy... Abba fejeztem, nyugi. Na gyere, Jós, itt lövök. Itt lősz. Ne. Mi? Semmit ne csinálj? Jó. Igen. Fussolok. Strike-olj. Jó. Ne, csak ültem. De hogy nem? Most már strike-ol. Skype-ol. Majd Laurával, veled biztos nem? A székén. Jó, akkor majd én nem mondom el, majd te elmondod, jó? Miért a Laurát? Ez most ebben mi a nagy dolog? Te Merin. Van egy tök jó fej, csaj. Van egy tök jó fej csaj Minecrafton, és tök jó fej. Aki Temerével lakik Szerbiába. Úgy 8 órára ennyire. Mindentől. 8 órára ennyire. Látjátok? Nyelvtáriba XD. Kuszolsz. Ó, vállam roppant egy rettek nagyot. Na gyere, mi van be? Honnan lősz, ja? Headshot vagy? Boom, headshot. Most néztem egyet a képernyőt, hogy elére a Bakamili. Bakamili? Elér a Bakamili. Oh no, Ez az. Szar vagy. Ne üssél. Szakad a székem. Szakad? Szakadjál meg! Ott egy Bakamili. Szege ki babéja. Szakadt a bajuk. Ez mi? Nagy lett volna, ha látod a filmet is hozzá. Prima donna girl. Oh yeah. Gyere velem szembe! Gyere velem! Fosz ele. Lézerrel. Ez az! Nem sikerült. Szar vagy. Várj, szétreped a székem. Szétreped? Szétreped a hólyalom. Várjál, már kicsit meg kéne csinálnom a székemám. Székemám? Megcsináltam a székemám. Székemám? A székemám. Ezt jól elmondtad. Hoppá, ott vagy. Volt egyik vak. Bakamili. Istenem már. Hánynál, vagy hát vezetek akkor jó. Stevi. Nem mondtam semmit, nyugi van. Nem kell Ez itt is mérges. Nem kell fölkapni a magzatvizet. Magzatvizet. Stevi. Tudod, hogy neked is van, ahol fiúknak is van magzatvíz? Amúgy nincs. Nincs hát. Ezért magamlésük van. Ne! Oh! Azt hittem leesel és béncsa vagy. Hát, kösz. Ez kedves volt. Hol vagy Bakamili? Tudtam, hogy számíthatok rád. Hoppá, ott voltál. Hol vagy? Alatt, nem tudom. Condition. Konzation. Nem fogok húgyozni. Komoly. Aha. De most komoly. El kéne mennem. Nem lesz videó közepén, még Hát egy perc. tudom. Még mennyi? Hány perc van? 1 perc, meg 3 másodperc. Jó. Nem, már 38. Akarod ott? Csáp. Hi. De Istenem már, ide leáll. Jaj. Puszjuk. Persze, és még csinálni is, jó? Puszjuk. Még Mondtad, tovább. hogy csináltam. De most már ne. Puszjuk. Pomiduk. Hova futol el? Ne! De ne! De mi már? De miért vagy ekkora, Nézd. Gani? Te Ganni! De most komolyan, de miért vagy ekkora, Gani? De hogy mondta, így mondta, nem? Ja. Mi Te vagy miért vagy ekkora, Ganni? Osszus, kemény volt. És
Shuffles, de Kicsit csak ennyit láttam. Brrr, nem, így el. Ratyi vagy. XD. Nem hiszem el, hogy a Bráne olyan nagy, mint a nagy kráter. Olyan mély és szőrös a gajja, mint a vasért és a szén. Túl jó. Laci, kérlek! Az a baj, hogy túl jó vagyok. Az a baj, hogy rám nyitod a csapot. Az a baj, hogy repülök én. Csak az a baj, hogy nála van a fuerodés. Jaj. Fogd már be! Legyél szíves, Jó. ne énekelj már! Kedves volt ez párszor. Victory. Invectory. Invictory. Köszönjük szépen a videót. Most hát természetesen megtekintettétek. Mi szívesen adjuk nektek. Mert ti kértétek, mi végigjászok. Na, szerintem búcsúzkodjunk. Na. Puszi mindenki. Nem, sziasztok, remélem tetszett, a leírást nézzétek meg, mert dolgokat találtuk benne. És akkor ha tetszett, lájkolj, iratkozz fel. Sziasztok! Sziasztok! Miért nem kapcsol ki, bassza meg?